Állva csinált, hogy a kezét lásd. Bugi. Bam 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 bugi. Bim bam bim bam bim bam bugi. Bim bam bim bam bim bam bugi. bim bam bim bam. Igen. A bugi bám. A bigi. Bugi dum dum. Tapsolunk. Remek volt ez az összjáték. Főnök. Ráadás. Bim bam bim bam bugi. Várjál, színe rakjuk, nem látni a játékot, a lényeget. A zongoránál Liszt Ádám. Bim bam bim bam bugi. Bim bam bim bam bugi. Bigi, a bigi bam bam. Micsoda tanítója van, az, micsoda tanítója van. Nem tudja, mi a helyzet. Dobáljuk a levegőbe. Na, nagyon jó volt. Na, Szép. ez gyerekek, ezt majd 20 év múlva végignézzük, amikor az igazi zongorán veri a Liszt. Emlékeztek, hogy csak kibeszélni? Aha. Azért végig gondolom, hogy ilyenkor mit mond magában. Ja, igen. Liszt Ádám, mit gondolsz ilyenkor? Annyira belejött, hogy elkezd most magától krömpürozni. Gyerekek, Azt mondja, hogy kell azt a dél. mindjárt zeneszerző lesz. Ja. Kicsi, oda néz. Milyen rajongód van. Lara baba. Ez a szép kislány. Bam bim bam bugi. Bim bam bim bam bim Oda bam néz. bugi. Bim bam bim bam bim bam bugi. Most már vezénylünk is. Ahogy lesz, úgy lesz. Bárhogy lesz. Úgy lesz. Ádi! Bravo! Ádám, hol vagy? Hát Merre csavarok? Te rossz. Hé! Itt nyálaszta le pont középen. Édes kis Mit csinálnak vele? Kisfőnök. kicsi Nézd meg öreg anyádat. Mit csinálnak vele? Örömében, hogy ilyen zeneszerző került a családban, leissza magát. Nagyon jól nézett. Kiveszem még egyszer? A Larával üssétek, a Lara is zongorázik, meg az Ádám is. Olyat csinálják. Lara, gyere ide hozzám. Oda néz. Párosba. Na, Ide nézd. Lara. most párosban. Tegyük el innen a Na, söröket. gyerünk. Vagy a Lara elé, hogy ő iszza a sört. De verd a düdebe ott. Bibi, bugi. Bibi, bigi, bugi, baby bambu. Ha, ha, hu, Ó, de jó buli van így. hu, ha, pa, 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 pa. Nem tudja, mi van. Ádi nem tudja, mi van. Pa, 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 A bugi, a Bigi, bigi. babu, bigi, a bugi, bigi, babu. Vége! Yeah! Ez volt a kedvenc hozzá.